Van egy csomó ilyen rossz videónk tulajdonképpen, viszont én meg akarok nézni valamit. Mert van nekünk egy viccelekünk is, aki mostanában elég jó ki tudok égni. Szóval, ez az ember ejtő ernyő nélkül ugrott ki 3000 méternél a repülőből. Nem volt jó ötlet. Reddit klippek. Ez ami új formátum lehet, szóval ezt megnézhetjük. Készen álltok, emberek? A férfi, aki ejtőernyő nélkül ugrott ki több száz méter magasból, az ő történetét is el fogom nektek mesélni a mai videóban, de... el fogom nektek mesélni. Right, bro? My own kutatómunka. I'm viccelek doing that work, you know. Nyugtató, satisfying, lenyűgöző, de egyben... Satisfying, szerintem ez a viccelek szótárában az egyetlen szó, amit így konstans tud amúgy pörgetni az ember. Pontosan az történik, amit láthattok a felvételen. Egy teve! Egy zsiráf megeszik egy kaktuszt! És akkor a gyerekek meg... Micsoda? Az nem is étel amúgy! A kaktuszt az nem lehet megenni! Na viccelek! Hát ez hogy lehet, viccelek? Hát a kaktusz az nem étel amúgy! De hát meghalt tőle, megszúrja őt a gagdúz! Ez a világ legmélyebb lyuka, 202 méteres mélységével. Taka! Taka! Az meg egy mesztelen nő. Ez a búvár Kanadában talált egy furt... Ez a búvár a víz alatt van! Ezek a bent... Várja! Várja, most eszembe jutott egy jó dolog. Szevasztok, skacok! A mai vidiben nagyon jó dolgokat fogok nektek megmutatni. Egy olyan búvárt hoztam el, aki a víz alatt van. Ez a cápa húzik! Ketten húztak már a cápák! Nagyon sok halat láttunk a képen! Ott egy búvár, meg halak. A legszebb kor az állt, hogy egy kis rája. Egy teknős. Úszkál. Ó, egy elektromos angolna! Meg itt. Nincs itt semmi. Hogy mégis itt van egy halacska? Micsoda hal! Úszik. Halak. A búvár. Felveszi ezeket. Hát kis bohóc halt meg a mutas. Na közi srácok a figyelmet! Ha tetszett a videó, jelezzétek nekem egy like-al, vagy egy feliratkozással, illetve a PayPal-om lent van a leírásban. Sziasztok, srácok! Olyan kurva hihetetlen ez, bazd meg. Ez külön videónak. A hegymászók egyik pillanatról a másikra egy lavina kellős közepén találták magukat másodpercekre a végzetükről, azonban szerencsére még... Másodpercekre a végzetükről? Másodpercre a végzetüknek? A lavina elhaladt, ők pedig túlélték azt. Jön a lavina! Gyorsan bújjunk el! Azonnal! Mindenki bújjon el! Jön a lavina! Jön a lavina! Már nincs senki! Akkor elhaladok itt!
Szegény kutyus a jegenstó közepén már félig megfagyott, csapdába esett. És ez melyik kutya? Milyen PSI értéket tud harapni? Viccelek. Pont 100%-os volt a megfagyási rátája. Már... Már a kék megfagyás csík elérte a felét is a Minecraft-ban. Ahogy az embereknél, úgy az állatoknál is, hogyha túlságosan közelre akarsz fókuszálni, akkor könnyen be tudsz kancsulni. Mint például ez a cica itt. Ezt nem hiszem el. Ez nem hiszem el, bazd meg. Nem tudom ti, hogy vagytok skacok, én egyszerűen imádom a természetet. Azok a gyönyörű tájak, a napfelkelték, az utolsó percek a naplementéből, ezek engem mind-mind lenyűgöznek. És egyben a legesleg satisfyingabbak is szerintem ezek a természetfelvételek. Satisfyingabbak, bro. Azért tudom, hogy szoktam én is angol szavakat használni. De satisfyingabbak. Legsatisfyingabbak. Wow. Ezek a... Ezek a természetes ezek a természetes videók a legsatisfyingabbak, én azt mondom nektek, srácok. Ezek a felhőkarcolók annyira satisfying, hogy átszúrják a felhőket. Ti még felhőkarcolót szeretitek a legjobban. Hú, bazd meg. Hát azért ez kemény volt.